Üdvözlök mindenkit itt a második vlog epizódban, aminek nagy részét sajnos ilyen módon fogom kommentálni, mert rájöttem, hogy útközben nem jut eszembe videózni, illetve nem veszem elő a kamerámat, nem kezdek el beszélni, úgyhogy pár dolgot itt el kell mondanom. A következő felvételek a Jaisalmeri utunkról fog szólni, ami elég érdekesen indult, ugyanis nem tudtuk, hogy hova akarunk menni, csak azt tudtuk, hogy el akarunk menni valahova az 5 napos szünet alatt. Oké, szóval megérkeztünk az Agraforti állomásra, hajnali 3:45 van, 20 perc múlva indul a vonat, és egészen Jaipurig fogunk menni, Jaipurból pedig Jaisalmerig. Szóval megérkeztünk Jaipurba, ahol a következő 8 órát fogjuk eltölteni, mert a Jaisalmerig egy éjszakázó, egy alvó buszon fogunk menni, de az csak este 6-kor indul. Most reggel 10 óra van, most nyitnak a boltok, hamarosan elkezdődik itt az élet. Ugyan éppen egy étteremben ülünk, vala ebédelni fogunk, de azért biztos hallatszódik ez a nagy hangzavar, mert a város fölött vagyunk, Jaipurt onnan ismerik, hogy az egész város ebből a vörös téglából, ebből a vöröses rózsaszínes téglából készült. És ez a részt, ezt úgy hívják, hogy Pink City. Ezt a Pink City-t, ez gyakorlatilag géteken keresztül lehet megközelíteni, tehát ilyen nagy, hatalmas kapukon keresztül lehet megközelíteni, és minden kapunak van egy neve. Mi például az Ajmer kapun érkeztünk be, és ez a city, ez a városrész, ez térképeken láthatóan körbe határolt. Itt vannak a legnagyobb nevezetességek, például a Hawa Mahal, Jal Mahal, a Jantar Mantar, a City Palace, tehát itt található minden, amiért a turisták jönnek, úgyhogy meglátjuk, hogy a nap során mit fogunk megnézni.
Következő fontos megemlítendő pont, amikor megérkeztünk Jaisalmerbe, egy alvó busszal mentünk, ami elég királyul nézett ki, és lesz is videó róla, amikor visszafelé jövünk. Megérkeztünk Jaisalmerbe, egy aranyos kis hostelben, kialudtuk az éjszaka fáradalmait, aztán elindultunk egy jeep safarira, ami fejenként 500 rúpiába került. Abból állt ez a szafari, hogy először elmentünk egy szellemvárosba, ahol megpróbáltam valamit felvenni, de annyira fújt a szél a sivatagban, hogy nem hallatszik semmi a videóból. Ez a szellemváros arról híres, hogy pár száz éve a lakói egyik éjszakáról a másikra elhagyták a várost. Mi úgy hallottuk, hogy ez valami átok műve, de a sofőrünk azt mondta, hogy az a sztori, hogy Jaisalmer elöljárója meglátogatta ezt a kisvárost, és találkozott egy lánnyal. Szeretett volna ezzel a lánnyal újra találkozni és feleségül venni, ezt meg is mondta az apjának, az apja pedig azt mondta ennek az elöljárónak, hogy rendben, de szeretnének 5 nap várakozási időt kérni, amíg a lány eldönti, hogy igent mond vagy nemet. A király azt mondta, hogy rendben. 5 nap után viszont, amikor visszament, a városban nem volt senki. Mivel a lány nemet döntött, úgy döntött, hogy nem szeretne hozzámenni ehhez az emberhez, ugyanis mindketten különböző vallásból származtak, és viszont a visszautasítás egy lehetséges halálos ítélettel is felérhetett, úgyhogy inkább ezt nem kockáztatták, és azóta senki sem mer visszaköltözni ebbe a városba, ami most már csak egy kőhalom. Pár épületet restauráltak a turisták számára, akik amúgy nagyon sokan voltak, tehát nem érződik ez a szellemváros hangulat, mert annyi az ember, de fel lehet menni például egy-egy háznak a tetejére és körülnézni, és akkor látszik az összes kis a régi házfalak, úgyhogy igazából egy elég jó kis hely, mondjuk még dupla annyi időt el tudtunk volna ott tölteni, mint amennyit engedtek, de így is nagyon szép volt. Ezután elmentünk egy oázisba, egy természetes oázisba, ahol összvisz 5 percet töltöttünk, de legalább ilyet is láttunk. Az utolsó állomás pedig egy naplemente nézés volt a sivatagi dűnék között, de egy olyan helyre mentünk, ahol tényleg csak homok volt, ugyanis a Thar Desert, tehát a Thar sivatag, ami Jaisalmer mellett van, az nem az a tipikus sivatag, mint amit az emberek elképzelnek, tehát itt ebben a sivatagban vannak kis növények, cserjék, szárazfák, ilyesmik, kavicsok, viszont van pár rész, ahol nincsen ilyesmi, és csak homokdűnék vannak, és nyilván ide hozzák a turistákat, tehát minket is itt pakoltak le.
Itt vagyunk Jaisalmer mellett pár kilométerre, a sivatagban, gyakorlatilag egy sivatagi túrára jöttünk el. A sofőrünk gyakorlatilag kitett minket, és itt hagyott. Tehát az első 5 perc az elég ijesztő volt. Nem tudtuk, hogy most akkor itt hagytak minket a semmi közepén, vagy sem. Azt mondta, dolga van, és elment. De szerencsére megérkezett a másik csapat, úgyhogy most sivatagi dűnetúrán vagyunk. What was your favorite? Or this is your favorite? Village town. The village, the ghost yes, town, the ghost town. with like 1,000 tourists. Yeah. No, when I think about it, it wasn't so good. And I didn't see any ghosts. Yeah, so So the advertisement was not real. yes, I mean, when you say ghost village, I expect to see ghost. Okay. A túránk lassan a végéhez közeledik, megy le a nap. Most arra várunk, hogy lemenjen, aztán megyünk vissza a hotelbe, és gyakorlatilag ezzel az első napunk Jaisalmerben véget is ért. Holnap, ha minden igaz, akkor magát a várost fogjuk felfedezni. Például van egy gyönyörű erőd, ami alatt lakunk, tehát az közel van hozzánk, de 100%, hogy pár templom is akad, úgyhogy még van látnivaló, és ennyi mára. This song is not good for driving. A sofőrük odaadta az egyik srácnak a kocsit, hogy vezethesse, de a többiek annyira nem bíznak a vezetési tudásában. Oh! Több akarnak, ne menj neki! I want to remove my shoes. You get How many members in your group? 9 now. 9. So that is the couple. One is single. It's Extra. yes, chalo.